Sziasztok! Jó, oké, köszönöm. Nem tudom, mennyire leszek formabontó, vagy ilyesmi, de fel lehetne kapcsolni a fényt itt, hogy lássalak is titeket? Kérlek, nagyon jó, köszönöm szépen. Nem tudom, hogy mennyien ismertek, ezért röviden bemutatkozok, én Révész Dani vagyok. Már Esztergomban élünk feleségemmel, ez egy nagyon friss keletű dolog az életünkben. A szolgálati helyet váltottunk Debrecenben, szolgáltunk az ottani fiatalok között, mint ifi lelkész, odahívott Isten, egy 2 évre szánt minket oda Isten, nem így gondoltam, de egy rövid időszak volt ez. Aztán ezek után most egy újabb irányba vezetett minket Isten. Esztergomban, nem tudom, ismeritek-e Mark Patton-t, az ottani lelkész. Egyrészt az ottani gyülekezetben szolgálok vele, illetve terve van itt Budapesten egy plántálásnak az indítása jövő évtől. Úgyhogy majd ide szeretnénk jönni egyébként, valószínűleg itt a Buda meg közép részén való belvárosnak keressük a helyet, meg imádkozunk azért, hogy Isten mit akar. De ez egy izgalmas dolog, amire nagyon várunk és vágyunk, hogy Isten használja minket, meg talán azt tudom nektek mondani, hogy lehet ez egy kicsit olyan nagy vonalbeli dolog, de úgy érzékelem a bensőm, hogy Isten a feleségemmel együtt minket valami új dologra is hívott. Tehát az újat építeni, újat előhozni. Ez nem azt jelenti, hogy az igéből újat, mert ott az örök igazságok vannak, csak hogy ez Istennek az új munkáit keresni, a megfrissülést, és sokat énekeltünk most itt az ébredésről. És azzal szeretném kezdeni, hogy nem tudom, hogy ti hogy voltatok, vagy vagytok ezzel. Nekem az ébredésről az elején az életemnek ilyen borzasztó képek voltak. Tehát, hogy így valaki fenn van a színpadon, és ordibál, hogy belátom a fellőket, és akkor mindenki ordít körülöttem, és mondom, miről van szó, hogy jön az ébredés, aztán utána semmi nem történt. És én azt éreztem valahogy a bensőm, hogy ezt így nagyon ordibálják körülöttem, nagyon akarják, de valahogy Isten nem akarja ezt? Vagy hogy van ez? És egyszer otthon voltam a csendességemben, aztán már 5-6 évvel ezelőtt volt. A Péter levelét olvasom, azon odaírva, hogy itt van az ideje, hogy elkezdjen az ítélet Isten háza népén. És ez egy kemény ige, tudom, és én kegyelem központú vagyok. De én azt hiszem, hogy az ébredés úgy fog kezdődni, hogy jön az ítélet ránk. De jön a kegyelem is. És a kegyelemben bele van csomagolva az ítélet, hiszen azt gondolom, hogy arról szól, hogy aki kegyelmet kapott, az már előtte kapott ítéletet. És ezért azt hiszem, hogy az igazság és a kegyelem kéz a kézben jár. Ez úgy értette meg velem Isten egyszer, ez olyan, mint a szappan meg a víz. Tehát, hogy külön-külön nem tudnak valódi tisztulást, szabadulást hozni. Amikor ez összeér, hatékony lesz a kettő, vagy mint a két komponensű ragasztó akár, akkor működik. A kegyelem úgy működik, úgy hiszem, hogy van benne igazsága, hogy Jézusból is le van írva igaz, hogy telve volt kegyelemmel és igazsággal. Ez a kettő működött benne. És amikor ezt elolvastam, akkor jöttem rá, hogy nem arról lesz szó, hogy mi itt benn ülünk, és jaj, de szeretjük az Urat, aztán majd várjuk, hogy nyíljon az ajtó, azt jöjjenek be. Jó lenne, hogyha holnap arra eszmélnénk, hogy nem férünk ide be. Hogyan nem tudjuk, hogy bejöttek az emberek, meg akarnak térni. Mi semmit nem csináltunk, de ők bejönnek. És egy kicsit ezt éreztem, hogy ez van egy picit a levegőben, és biztos vagyok benne, hogy nem mindenki így áll hozzá, de ezt úgy Isten megmutatta nekem, hogy nem erről beszélek, hanem arról, amikor megmutathatom azt nektek, hogy mi van veletek. És Isten egy olyan időszakot engedett meg most az életünkben, hogy elég sok olyan gyülekezetet, meg történést láthattunk, ahol nagyon láttuk, hogy az Isten népe beteg. És nincs a helyén. És mélyen elkezdett Isten bennem egy hitet munkálni arra, hogy higgyek abban, hogy Isten elkezdi ezt. És felébrednek azok az emberek, akik aludnak, akik azt gondolják, hogy élnek. Aztán hallottam olyan bizonságokat egy tradicionális régi gyülekezetben, hogy valaki valami 30 éves gyülekezeti tagság után kiállt, sírva, és azt mondta, hogy testvérek, én most értem meg. Aztán azt is hallottam, hogy valaki egyből az alkalom után mentek oda hozzá, meggyőzni gyorsan, hogy nem most értél meg, de hogy butaságokat beszélsz.
amikor látsz akár házaspárokat megmozdulni, elmenni plántálni, vagy láttam fiatalokat, akik kimennek az utcára, és tűz van a szívükben, hogy térjenek meg mások. Vagy nem tudom, hogy érzékeltek-e ilyet, de az Isten népe között van egy, ezt én úgy értettem meg velem az Isten, az olyan, mint az Ószövetségben, amikor elvitték a frigyládát, Isten jelenléte kiment közülük, és elkezdtek sóhajtozni. Nekem tetszik ez a szó, sóhajtozunk az Isten valódi jelenléte után. És komolyan veszük azt, hogy üres. És ma sok gyülekezetből kidobnának téged, ha azt mondanád, hogy amit csináltok, üres. És nyilván ezt nem biztos, hogy így kell elmondani, de a lényegét nézve ez is, és nekem nagyon fura volt utána körbevetetni a emberek, amikor ezt próbáltam valahogy megfogalmazni, hogy hát de ne mondjál ilyet, nem tudhatod, hogy ez Isten szent lelke, mit csinál, abból az én ebből mit szólhatod, meg ilyen. Nem hiszem, hogy ki kell magyarázni azt, amikor az Isten jelenléte leszáll. Azt biztos ti is tudjátok, egyszerűen... Hiszem azt, amikor Jézus megjelent valahol, akkor azért történtek olyan természetű dolgok, mint az, amilyen az apja, mert egyszer ő jelent meg. De hiszem azt, hogy teljesen természetes a természet feletti az Istennél. És amikor ilyen lelki, tehát ilyen érzelmi skálákon keresünk, ami nosztalgikus érzelem, ami éppen az aktuális szükségleteimről szól, tehát úgy jövök be, hogy van ma egy elvárásom, hogy Isten milyen listát pipáljon ma ki nekem, hogy szabadítson meg a lelkiismeret fordulástól, segítsen, hogy a főnökön végre felmondjon, vagy elmenjen, vagy éppen nem tudom, hogy értitek-e, mire gondolok. Tehát, hogy nem akarok itt semmilyen oldalakat keresni, csak gondolatokat mondok el nektek arról, hogy annyira vágyom azt, amikor a Szent Szellem Istenen keresztül Jézus felébreszt minket. És megmutathatja azt nekünk, hogy na, mi a helyzet velünk. És biztos látjátok az igében, hogy amikor ezt Jézus csinálja, akkor nem egy adag károsztatást kapsz a nyakadba, de összetöretése jár. És én ez az, amit keresek az ébredésben. A puha szívet. Amikor megtörnek a kemény dolgaink. És nem tudom, hogy ti hogy tapasztaljátok, miközben dicsőítettünk, nagyon azt éreztem, hogy sokan vagytok úgy itt, akik meg vagytok terhelve a hétköznapi dolgoktól. És mint egy ilyen iszap, letapad bennetek egy csomó dolog. És én hiszem azt, hogy az Isten meg akar újítani, meg akar frissíteni téged ma itt. És azt is hiszem, hogy ez nem egy alkalomban fog megtörténni. Úgy hiszem, hogy amire ma beszélhetek, az egy szép folyamata lesz az életünknek, amit felfedezünk. És én azt gondolom, hogy egyféleképpen a szellemi felnőtt korúságra vezet majd minket. És én is igyekszem efelé tartani. Ugyanis az engedelmességről szeretnék beszélni. Ha valami címet kell mondjak, az engedelmesség négy iránya. Isten, amikor gondolkoztam ezen, meg készültem ide, négy területre vezetett, amiről egy pár gondolatot hadd mondjak el nektek, és gondolkozzunk, beszélgessünk együtt a mi lelki ismeretünkkel. Én annyira kérlek titeket arra, hogy vegyétek ki belőle azt, amit nektek az Isten lelke mond. És vizsgáljuk meg együtt ezeket a területeket az életünkbe. És remélem, hogy tudok valami olyat elindítani ezzel, amit hiszem, hogy Isten akar, ami egy fokozatosságban kimossa az életünket, és megtöri a kemény részeket az életünkben. És én úgy szeretem azokat az embereket egyébként, akiknek puha a szívük. Egyszer egy ilyen nagyon, sok ilyen bős tanács van a lelkipásztoroknak, hogy milyeneknek kell lenniük. Egyébként ezt is olyan örömmel rúgom szét ezeket a kereteket. Halleluja, de jó, hogy nekem nem kell ezeket felvennem. Sokszor úgy láttam, hogy a pásztorokat úgy szemlélik, mint valami svájci bicskát, mindent ki lehet hajtani belőle, de nem így van. A kihajtást úgyis meg így is lehet érteni. És hiszem azt, hogy az engedelmesség tekintetében is van egy egyéni munkája az Istennek bennetek és rajtunk. Hogy hol vagy éppen.
ez is sokszor felszabadítja a lelki ismeretem, a lelkemet, hogy bátran szemléltem a saját életemet. És nem tudom, ti hogy vagytok, amikor mondjuk jön egy valami nagy tanító, és akkor az ő hit mértéke, a léptékei néha tudnak úgy átcsapódni, hogy az az érzés, hogy én ezt nem is láttam eddig így, nem is értem így, nem is élek még jelenleg így, akkor ez mi van itt? És ez nem fog menni, és akkor inkább tereket próbálna, és tudna esetleg néha ez pakolni. Remélem, hogy ma nem ilyen leszek. És nem ez a célom, ebben az irányba akarlak vezetni titeket, hanem felnyitni olyan négy területet, ahol jó lenne az engedelmesség területét megfrissíteni az életünkbe. Velem vagytok ebben? Jó, oké. A feleségem az nagyon aktív, azt hallom, csak rátok is számítok. Imádkozok. Úr Jézus, köszönjük azt neked, hogy a te szellemed az engedelmességnek a szelleme. Köszönöm azt neked, hogy belülről kifelé akarod az életünket megváltoztatni, és azt gondolom, hogy ez a szellemi felnőtt korúság első jele, hogy belső motivált lesz az életünk, nem külső motivált. Tudom, ezért imádkozok, hogy nyisd meg most ezt, és imádkozok a kegyelemnek az útjáért. Most nyisd meg a kegyelem útját előttünk, és nyisd meg az irgalmasság útját, nyisd meg az odaszánás áldozatoknak az útjait az életünkben. Nyisd meg a harcoknak az útjait, a győzelmeknek az útjait előttünk. Uram, imádkozok ezekért, hogy szabaduljanak ezek fel. Nyisd meg a tisztosság, a szentségnek az útjait előttünk. Mert mindez az ígédben lesz, hiszem, amit el tud végezni a mai napon Jézus nevében. Amen. Engedelmesség. Nekem tetszik maga a magyar szavunk is, mert én szeretem néha úgy mondani, hogy engedni. Úgy értem, hogy átengedni, kiengedni dolgokat. Biztos tudjátok ezeket a mondásokat, amikor az ember nagyon görcsös és ellenálló, hogy próbálsz valamit, mint a homokot szorítani, de minél jobban szorított, csúszik szét a kezedben. És én azt gondolom, hogy az engedelmesség nagyon szorosan kapcsolódik egyébként az önmegadással, az önfeladással. És ezt nem szeretjük. Ezt nem szeretjük, mert az énünknek az egyik legnagyobb rosszfére, nem összkomfortos, hanem, hogy mondjam, kényelmetlen területe. Amikor azzal szembesülsz, hogy nem te tartod a kezedbe az idődet, még a saját érzelmeidet se tudod néha uralni, ugye? Idődet, pénzedet, kapcsolataidat, és hány esetben jutunk el úgy odáig az önmegadásig, hogy igazából közben lemerülünk, kimerülünk, bemocskolódunk. Pedig az Isten nem így akarja az önmegadást létrehívni az életünkbe. De ez olyan érdekes dolog, nem tudom, ti hogy vagytok ezzel, és egyébként azt gondolom, hogy a lelki kiskorosának a jele az életemben az, amikor a pofonokból kell tanuljak, nem a jó szóból. Ugye egy felnőttre is, ha nézel, tehát gyereknél még normális dolog, hogy futnod kell utána, meg kell néha kicsit úgy rángatni a kezét, hogy de lányod, lecsináld. Egy gyereknél normális, de mondjuk, hogy ezt egy ilyen 25 éves vagy 30 éves férfival kell csinálni, ott már baj van. És milyen érdekes néha szemlélni a saját életedet az engedés önmegadás területein, és kérlek, hogy tedd fel a kérdést, hogy például te ebben hogy vagy? Mennyire tudja Isten az engedelmességet úgy végezni az életedben, hogy egy csomó embernek neki mész a gyülekezetbe, kapcsolataidnak, vezetőidnek, míg észreveszed, hogy ott engedni kéne az Istennek. Vagy házasok. Tehát a feleségem tudja a legjobban, hogy formálódunk egymás által, de ő kapja általában a legnagyobb dózisomat, amikor neki nem engedek, pedig tudom, hogy Isten szól rajta keresztül. Milyen a házasságodban ez a dolog is például? Mennyire tud a házastársadon keresztül szólni Isten? Ha mondjam el nektek a friss bizonságomat, nagyon szeretem, amikor a feleségem imádkozik értem. Mert általában akkor az Isten nagyon betalál. Most is ott a dicsőítés közben én olyan dolgokat imádkozott a szívem, hogy pont bennem zajlottak. És ez az, amikor, és erre bátorítanak téged, hogyha így vagy még egyedülállóként, ilyen az Isten adott feleség. És ilyen lesz a férjed is. Megáll téged és befedez téged. Ne add lejjebb. Hallod? Ne add lejjebb. Ne engedd el az áldásokat, azokat az utakat, amik az Isten ebben is akar adni, és légy engedelmes. Tarts ki. Ebben az évben buliztunk egy hatalmasat az egyik tesómnak az esküvőjén, aki 34-5 évesen most végre férhez ment.
és megadta az Úr egy háti csoportba jártuk sokáig, és sokat láttam a küzdelmeit. És megharcolta az engedelmesség útját, és megáldotta az Úr őt. Hadd mondjam ezt nektek el, hogy az engedelmességben megéri az önmegadást gyakorolni, a jó értelemben az önmegadást. Szóval tetszik ez a szó maga így, hogy engedés. Na de amikor az igében is megnézed, érdekes, hogy az eredeti bibliai jelentésekben a hallani, meghallani szó is benne van az engedelmességben. És nagyon érdekes, ahogy nézed, hogy az Isten szellemi munkája hogy működik, az általában szóban van, ugye? Szóban történik. Ezt is emlékszem, amikor egyszer készültem, pont még Debrecenben, Isten megmutatta azt nekem, hogy meg kell erősítenem azt a hitet, amit az Isten is igéje is tanít, hogy a beszéd cselekedet. Sokszor ugye ezt csak mondtam, így beszélünk, vagy gondolkozunk, de a beszéd is cselekedet. Milyen érdekes, hogy Jézus azt mondja, hogy számot adunk azért is. Nem csak amit tettünk, hanem mondtunk. Hadd bátorítsalak meg, egyébként nyilván a pozitívra akarom ezt kinyitni. Cselekedj jól a száddal is. Engedj jól a szádnak is. És engedj, hogy az Isten, ugye azt mondja, a szívnek a teljességéből szólal az meg, hogy kicserélj a szívedet, puhítsa a szívedet. A beszédterület is azt gondolom, hogy az engedelmességről beszél, meg hogy a hozzáállásról, a szívünk állapotáról, hogy milyen. Az Istennek tökéletes a beszéde, és ez keres minket a beszéde, az az élő beszéde, amit a szellem által mond. Azokon a szolgákon keresztül, akiket használ, azokon a körülményeken keresztül, amiket Isten felhasznál. A csendességedben, az imádon keresztül, az életed történéseiben, hány és hány dologban keres minket az Isten. Nekem ez egy döbbenetes dolog egyébként, a figyeled az igét, hogy az apasága az Istennek kezdettől már annyira ott volt, nem? Amikor elbukik az ember, és jön keresni őt, és hol vagy? És nekem ez nagyon szimpatikus, nagyon tetszik, hogy az Isten apaságában gondolkozhatok az engedelmességről, és így szeretném nyilván ezt is megfogni. Éppen ezért a meghallani, vagy szót fogadni, talán ez nem véletlen, hogy az Isten így jellemzi, írja le egyébként szójelentésében az engedelmességet. A szó fogadása. Érdekes, és azt látom, hogy az engedelmesség így működik. Kiküldi Isten az ő beszédét, és hallunk. Képességet is adott nekünk egyébként, hogy meghalljuk. Érdekes, János a levelében azt mondja, hogy egy képességet adott, hogy felismerjük az igazat. A bensőnk reagál, megmozdul, rámozdul. Velem vagytok még? Jó, oké, figyelek az irátok is. Azt hiszem, hogy az Isten tényleg így dolgozik. Kiküldi az igét, ez hallást eredménye. Ez azt mondja, hogy az Isten is, hogy a hit hallásból van, igaz? Isten beszéde által épül az életünkben. Szellemi meghallás, megérzés. Amikor a lelki ismeret megmozdul például, amikor a megtérésedben is elindultál, nem így volt? Belátásra jutott. Nagyon érdekes, a lelki ismeret szóval egyébként azt jelenti, hogy együtt látni magamat az Istennel. Ez a szava a lelki ismeretnek a görögbe. Amikor az Istennel szinkronba jössz, és van a pillanatok, amikor, ha vannak körülöttetek olyan emberek, akikért imádkoztok, néha lehet, hogy láttátok is ezt, amikor úgy megtalálta az Isten egy pillanatra, és a lelkiismerete reagált, hogy fú, tényleg lehet, hogy valamit kéne most kezdjek az életemmel. És nagyon érdekes, hogy ezt akar egyébként a gonosz is kiütni, az engedetlenséggel, a rendszeres engedetlenséggel az életükben is, hogy a lelkiismeretükben eltévedjenek, azt mondja az ige, kikopjon, megkopjon, legyen olyan erős, ne késztesse őket a megtérésre. Érdekes ez, nem? Szóval, amikor kijön az ige, megy hallást, utat képez, és hiszem, hogy van egy befogadási fázis, amikor fogad a szív. Hiszem azt, hogy amikor ez viszont bekerül, akkor mivel élet potenciált hordoz a szó, elkezd formálni, alakítani minket, és elvégzi az ön feláldozást az életünkben, az akaratunk feláldozását. Ez egy... Figyeljetek, ezt csak Isten tudja csinálni. Ugye? Majd beszélek arról is, hogy milyen, amikor ezt mi akarjuk csinálni. Amikor kijön az Isten szava, bemegy, megdolgoz téged, megítél dolgokat, külön választ. A kegyelemmel megmutatja annak erejét, hogy mit választhatsz, a jobban rejlő erőt felszabadítja, hitet képez ahhoz, hogy melyiket válasz. Ugye már az Ószövetségben így beszélt velük, elé teszem ezt, elé teszem azt, de kérlek, válaszd ezt. És akkor ezek után egy nagyon szép dolog, amikor a szabad akaratunk feláldoztatik.
És azt gondolom, hogy utána az engedés történik, akkor az beengeded, a folyását, az irányát elengeded az életedben. És hiszem azt, hogy amikor megcselekszünk valamit, úgy az Isten akar, akkor egy beteljesedést élünk meg. Nem csak abban, hogy a Szent Szellem beteljesított, hanem abban is, hogy az Isten munkája teljességre jut általunk. És ez egy fantasztikus dolog. Az első irány, amit szeretnék röviden mondani, és kérlek, hogy mondjátok vissza nekem, ez egy szó lesz. Imádat. Imádat. Na, még egyszer szó. Imádat. Imádat. Köszönöm, hogy itt vagytok. Bátorítsatok, léci. Róma 12 így szól. Ismeritek? Csak emlékeztetésül, hogy olvassam. Kérlek azért titeket, testvéreim, az Isten irgalmasságára, hogy okos Isten tiszteletként szálljátok oda magatokat élő, szent, Istennek tetsző áldozatú, és ne igazodjatok a világhoz, hanem változzatok meg értelmetek megújulásával, hogy megítélhessétek, mi az Isten akarata, mi az, ami jó, ami neki tetsző és tökéletes. Az engedelmesség, mint imádat. És ebből a szakaszból szeretnék majd egy pár részt így mondani erről. Hiszem azt, és ez az elsővel akartam indítani, hogy az engedelmesség nem úgy működik, mint ahogyan a földi apák gyakorolták, és nem tudom, a te életedben milyen utak vannak hasítva. És néha ez a legnehezebb szerintem, hogy a szülő hogy képviselte az életedben, hogy elérje az ön megadást. Zsarolt téged? Vert téged? Vagy kért téged? Vagy hogy rávett téged? Ez egy nagyon érdekes dolog, nem? Gondold végig, hogy működött az életedben az engedelmesség elérése? Mennyire voltál olyan, aki egyébként konok volt, vagy nehezen értő? És ezek beszélnek a szívünk állapotáról, és még egyszer hadd mondjam, hadd jöjjön az Úr, hadd beszélgessen veled, gondolkozz ezekről egy kicsit, nem leterhelésből, hanem hogy valóságra kerülj. Ezekből épül fel azt gondolom, az, hogy néha így szemléljük ugye az Istent is, és pszichológusok is kimutatták, hogy az apakép az Isten képünk. És én úgy hiszem, hogy az Istennél a meghódítás működik. Úgy hiszem, az Isten az imádatunkat akarja. Hát azt mondja, hogy keresi az imádókat, ugye? Jézus elárulja az atyáról. Keresi az imádókat. És utat képezett arra, hogy lehet hozzájutni. Utat képezett önmagához, hogy az imádói lehessünk. Nem mint, hogy egyébként szüksége lett volna rá, mert elég egyértelmű, hogy a szellemi világában csodálkozva veszik őt körbe, és állandóan hódolnak neki. De ez egy érdekes, hogy akar minket, ugye? Az övéi vagyunk. És olyan jó, hogy az Isten nem engedett el minket, hanem visszaszerzett magának. Megvásárolt minket Jézussal. Szóval azt gondolom, hogy az engedelmesség, mint egy önátadó imádat kell elsőnek is kilőjön az életünkből. Hogy az Istent szeretem, és behódolok neki. Nekem nagyon tetszik, hogy Pál itt azt mondja, hogy mindez a... Tehát ugye kezdhette volna én apostolosan mondjuk, hogy változzatok meg az értelmetek megújulásával. Ennyi. De itt azt mondja az igében, hogy az Isten irgalmát szeretné megmutatni nektek. Emlékeztes, hogy milyen irgalmas az Úr, hogy bánik veled? Mennyire nem úgy bánik veled, ahogy megérdemled? Nem tudom, hogy ti hogy vagytok fel, általában ezek törték meg a legkeményebb részeit az életemnek, amikor megcsináltam a magam marhaságait, az Isten meg ajándékokkal halmozott el. És én nem tudtam, hogy mit csináljak. Csak egy dolgot, hogy annyira szeretem őt. Utána nem volt kérdés, ha valamit mondod, hogy megcsináljam. Ez az a szív, ami az atyánál van, úgy hiszem, és ez az, ami az apostolon keresztül, az atyasság lelkülete kisüt ebből. Az Isten irgalmát mutatom nektek, és kérlek, gyere, tedd oda magad, szánd oda magadat. És nagyon érdekes, hogy itt az ige azt mondja, egy élő áldozat, ugye? Ez egy titok talán, és nem is igazán értem, de valahogy szeretnék ebben tudatosabb lenni. Mit jelent az, hogy a testem a templom? És nagyon érdekes, hogy ha így gondolkozol az engedelmességről, a szellemi áldozat bemutatás nem ez az életünkben, hogy mondjam így, a testünkben? Hogy vannak akarataim, szándékaim, dolgaim, de feláldozom őket, és ez szerint teljességre jut az Isten szándéka a testembe, már úgy is, hogy használja a testemet. És ez nem máson keresztül megy, mint az önátadásunk keresztül.
Ez a jó lelkülete, a jó szelleme az engedelmességnek, amikor meghódol az életünk. Én ezt keresem az életemben, és úgy hiszem, hogy az irgalmasság gyakorlatait is kell tanulnom az életemben. És bármilyen furánzik, elsőre meg kell tanulnom magamnak megirgalmazni rendesen. De nagyon érdekes, hogy azt látom, hogy ahogy gondolkozok az irgalmasságra, hogy gyakorlom az életemben, úgy folyik ki rajtam keresztül. Nagyon érdekes, ezt már az igében elmondta az Úr is, hogy ugye szeresd az Urat, a te Istenedet, egy teljesség sorrendjét elmondja, és utána azt mondja, hogy feleből látod, de úgy, mint magadat. És azt gondolom, hogy az Isten szeretete erről szól, hogy egyszerűen engedem, hogy az életemet átjárja, és utána ebből kifolyik más irányába. Nem így van az irgalmassággal is? Veszem az Isten irgalmasságát 24 órába, hogy megint ma se azt kapom, amit megérdemlek. Annyira irgalmas fölötte, megesik a szíve rajtam. És ezt én elhiszem, és én ezt elveszem, beengedem. Krisztus áldozata egy állandó áldozatként az életemben, a testemben van, hogy mondjam így. Én magam is vele együtt ott vagyok, de vele együtt egy új életet élek már. És egyszerűen ez gyakorlatban veszi el az életem, és élvezem ezt. Élvezem is, de azt is szeretném hozzátenni, hogy komolyan veszem. Értitek, hogy ekkora áldozat, érték van-e mögött, amit az Isten szerzett az irgalmasságba. Nagyon tetszik, azt mondja az 1 Sámuel 15-22, és itt még ennek egy másik felére majd visszatérek, az imádat kapcsán, bizony többet ér az engedelmesség az áldozatnál, és a szófogadás a kosok kövérénél. Ez már az Ószövetségben az Isten ember, az egy proféta megsejlette, hogy a szívnek a dolgai, az önfeláldozásunk többet ér az Istennek, mint amikor hozzuk a vagyontárgyainkat. Az is fájdalommal jár azért. De másabb, amikor a szív a szabad akaratát feláldozza. És ez egy értékes dolog, és ez az imádatnak a helye. És tudjátok, én azt hiszem azt, amikor Jézus tanít az imádatról, akkor ez az. Amikor azt mondja, hogy szellemben és igazságban zajlik, és már nem egy templomhoz kötött, hanem itt van az. És úgy hiszem, erről beszél a testről. Itt van az életünk, itt van az odaszállásunk, itt vannak az útjaink, amiket az Istennek odaadhatunk. És imádókat keres az Isten, akik nem önimádók, hanem akik istenimádók. Velem vagytok még? Jó, ezt... Köszi. Szóval ez úgy gondolom, hogy fontos kilövése egy iránya a négy közül, hogy az engedelmesség imádat, az engedelmesség behódolás, hódolás, meghódítás, hadd mondjam így. Második, és kérem, mondjátok vissza ezt a szót, táplálék. Az engedelmesség, mint egy szellemi táplálék. Nagyon izgalmas ez a dolog szerintem. Gondolkoztam sokat ezen is, és nekem magamnak is még ez így bomlik ki az életemben. És jaj, ezt gyorsan még hozzá szeretném tenni, azért nem tudom, hogy... Tehát szerintem az élen járok azzal, hogy nagyon küzdök az engedelmességgel, szerintem veletek együtt. Harcolunk ezzel, és olyan jó nem károsztatni magamat emiatt. Olyan jó az Isten irgalmasságát gyakorolni a szívem felé. Az elbukásaim, az eleséseimre nézve. Ezek eltörölve vannak, és hadd mondjam azt nektek, hogy veletek együtt küzdök ezzel, és harcolok ezért, és a méltó az Isten, hogy küzdjünk ezért, hadd mondjam így is, és méltó az Isten arra, hogy oda tegyük az áldozatainkat, és a törekvéseinket is, hiszen tudom, hogy nem azért szeret minket, hála az Úrnak, hanem Jézusnak a törekvéseit látja, de ez egy jó dolog, azt gondolom, és az engedelmesség áldozatait, akik ismerik az életükben, akár amikor a pénztárcád, a kapcsolataid, vagy a saját kényelmet bánta, mindig látható volt az eredménye szerintem az életünkben, amikor ezt odaadtad az Istennek. És ez olyan jó, amikor bizonyítja az igét az Isten, és szeretem ezt. Szóval a második iránya a szellemi táplálék. A zsidók 10.38 ezt mondja, és tudom, hogy nem feltétlen szó szerint így mondja az ige, de ezt szeretném kihozni belőle. Az én igaz emberem pedig hitből fog élni. Van egy táplálása a belső szellem életünknek, és nagyon érdekes, hogy az egyik titok számomra így, meg egy megerősítés, hogy ez a hitnek a működtetése. Milyen érdekes, nem? Tehát az engedelmesség és a hit. A zsidókhoz itt levél, ugye 11 azt is elmondja, a hit az bizalom, és a hit reménység.
De most főképpen a bizalmat szeretném mondani, és úgy hiszem, hogy az engedelmesség egyik fészke, jó kilövési iránya, az a bizalom. Hogy megtanuljunk bízni Istenbe. És így éltetem a bensőmet, így éltetem, hagyd mondjam egy kicsit így nektek, jó? Krisztusnak a jelenlétét az életembe. Hogy az engedelmességben bizalmat, az engedelmességben táplálékot veszek ebből egyébként a bizalom által, hagyd mondjam így, hogy meglépem azokat az utakat, amiket ő elém tesz. Megcselekszem azokat, amiket ő kér, és ezáltal az ő szelleme bennem tápláltatik, erősödik. Hadd mondjam egyszerűen azt neked, és talán ez egy kellemetlen mondat, most magamra is nézve, de ha a belső embered nem elég erős, vizsgáld meg az engedelmességet az életedbe. Ha úgy érzed, hogy a belső embered nem elég erős, vizsgáld meg a hitet, az Istenbe vetett bizalmat az életedbe. A gyors történetet hagyd mondjak. Elmondhatok egy személyes történetet? Igen. Köszönöm szépen. Tényleg számítok rátok, Léci. Nézzétek ezt el nekem, én kis piszkálódos vagyok. Friss házasok voltunk, volt egy kis dobozunk, nem tudom, hogy ez ismerőse, amikor megházasodsz, van egy kis doboz, pénzzel tele. A NASZ pénz, és voltak a terveim, és a gondolataim, és egy nyugodtság volt, hogy ott van a kis doboz. Halleluja. Aztán jött egy olyan dolog, hogy az egész kis doboz kiürült. És így, halleluja, hát azt akkor nem ezt mondtam. Néztem az üres dobozt, és mondtam azonnak, hogy nem erről volt szó. Tehát itt vagyok friss házas, és elmegy az összes NASZ pénz egy dolog miatt. És elkezdett velem az Isten beszélgetni, hogy bízol bennem? És rájöttem, hogy egy kis doboznyi hitem volt. Az Isten megnyitotta azt nekem, hogy ne a pénzen bízzál. És itt értettem meg azt, amikor Isten csinálunk a pénzből, bizalmat adunk neki, hitet. Azt tartjuk, hogy az a képesség, ami az Istené, nem az övé, hanem a pénzé. És ezért adunk imádatot neki, mert áldozunk a munka, rossz értelemben, mondjuk azt mondom, a bálványa valakinek a munka például, hogy a pénznek a dolgai. Tehát ott áldozunk, ott engedelmeskedünk egyébként, és azt éltetjük. Akkor megmutatta ezt nekem az Isten, hogy mit jelent bízni benne. Hogy mi van, amikor üres a pénztárcád. Mi van, amikor úgy költözöl, most megéltünk egy pár ilyen dolgot, hogy nem tudsz sok mindent, hogy hogy fog ott várni. Mi van, amikor úgy mész a szolgálatokba, hogy annyi pénzed van, hogy pont az odautat ki tudod fizetni. Tanítja ezt az Úr velem. És egy dolog, hogy a szüleimnek az életében láttam, hogy sok mindenből hitből éltek, de az más, amikor ez a mi családunk beleindul. És egyébként és a szellemek között bátorított, hogy a fiaid mondja, ezt fogják látni. Bátorított, hogy éld meg a hit lépéseit. Egyrészt hiszem, hogy Isten ismeret származik ebből a bizalomnak az épülése az életembe, de annyira szükség van fel szülők, hadd bátorítsak titeket, úgyhogy én is gyerekem mondom ezt, hogy mutassátok meg a következő generációnak a hitnek a lépéseit. Annyira szükség van rá, a bizonságaitokat. Bátorítsátok, építsétek a hitüket. Ezzel építitek az engedelmessége való hajlamot és az életükben a bizalmat. Illetve Jézus, János 4.34-ben Jézus ezt mondta nekik, az én eledelem az, hogy teljesítem annak akaratát, aki elküldött engem, és bevégezzem az ő munkáját. A fiú az identitását is ebben találta meg, úgy hiszem. A fiú a belső emberét, mert ő tudta, hogy nem ács. Ugye? A belső emberünk, a belső életünk építése, erősítése az atyával való szinkron, neki való engedelmességben történik. És ez a belső, a Krisztust építi bennünk, úgy hiszem. Amikor az Isten szavát halljuk, ismerjük, ez formálja az életünket, és kiteljesedésre visz. Szóval, úgy hiszem, az engedelmesség szellemi táplálék. És ez építi a Krisztust bennünk. Amikor olyan jellemzőket veszünk fel, amikor olyan megnyilvánulásokat cselekszünk meg, amit Jézus csinálna. Hát nem ő épül akkor bennünk? Nem a belső emberünk épül akkor? Nem? De! Én lelkes vagyok a tinen, de... Na... Annyira jó dolog ez, és lásd meg, légy szíves, mennyire más így szemlélni az engedelmességet, nem? Hogy ebből élek! Tehát ez éltet engem! Na ez a másik hazugság, nem, amit sokszor látunk a gonoszt, amikor úgy mutatja be az Isten igazságait, ami nem kompatibilis veled. Hogy valami olyan dolgot kér az Isten, ami ez nem embernek való.
Hányszor van ilyen, de nézzük az igében, és hány emberrel találkozik az Isten így, nem? Néha olyan dolgokat kér tőlük, ami abnormális. Építs egy bárkát a szárazföldön. Kezdem ott. Menjél körbe a fal körül, aztán csak csápoljatok, meg hangoskodjatok, vagy de rabbi lehet egy csendben, aztán utána a végén csápoljatok, azt ledőlnek hatalmas kőfalak. Abnormális. Nem tudom, hogy vagy-e így, hogy néha Isten kér tőled ilyet. De ilyen azt gondolom az Istennek való engedelmesség, akár a becsületesség útjain. Hát ott áldozunk az Istennek, nem? Emlékszem, amikor tínédzserként tanította az ifi vezetőm. Azt mondta, hogy amikor ő elmegy egy vonaljeggyel, és nem kezelik le, leszáll, és eltépi, kidobja a kukába. És nekem akkor már tanított az Isten arra, úgy hiszem, hogy milyen megfizetni, amikor a kis diákpénzemben megvettem a jegyeket, és mondta, hát ezt el lehetett tenni, következőleg használni. És éreztem, az Isten azt mondja, nem, áldozz a becsületesség oltárán, engedj nekem. És ott akkor bízni is kell az Istenbe, hogy most a pénzem bánja. És utána számtalanszor megéltem, hogy az Isten hogy gondoskodott egyébként. Az engedelmesség szellemi táplálék. Ebből táplálkozik Krisztus bennünk, a krisztusi identitásunk. A fiúságunk tápláltatva van. Az engedelmesség jellemző a fiúra, nem? Az engedelmesség jellemző a fiúra. Hadd éljen bennünk Krisztus. Harmadik terület, velem vagytok még, ugye? Jó, nagyon jó, ez már jobb volt, köszi. Az engedelmesség megtisztulás, szóval a megtisztulás, mondjátok, kérlek vissza. Ezt mondja az 1 Péter 1:22-23. Tisztítsátok meg lelketeket az igazság iránti engedelmességgel, képmutatás nélküli testvérszeretetre, egymást kitartóan, tiszta szívből szeressétek, mint akik nem romlandó, hanem romolhatatlan magból születetek újjá, Isten élő és maradandó igéje által. Ó, ez egy olyan dolog, ez úgy felszabadított engem, amikor ezzel foglalkoztam a saját bensőben, amikor egyszer ezt olvastam. Hányszor van úgy, hogy uram, meg kell tisztítsál, nekem is szabaduljak dolgoktól, és olyan dolgaim vannak, nem fogsz tudni használni addig, tudom. Nem tudom, vagy-e így. Tudom, nyilván nem azt akarom ezzel mondani, hogy a szolgálva megyünk tisztátalanul. De, és nekem azt hiszem, hogy Szent Isfanyi mondta ezt a mondatot, hogy ne a szolgálatodat hagyd abba a bűneid miatt, hanem a bűneidet hagyd abba a szolgálatodra nézve. És ez, azt gondolom, hogy ez nagyon jó dolog, hogy de amikor rájöttem a szellemi harcban, és amikor a Róma 12-ben azt mondja az ige, hogy ne a rossz győzzön le, hanem te győzz le a rosszat a jóval. Rájöttem, hogy amikor be vagyok töltve jóval, kiszorítom a gonoszt. Be vagyok töltek ez a jó dolgokkal, amiket az Istentől kaptam. Ki van szorítva a gonoszt? Meg vagyok elégítve. És nyilván, mint szellemi harc is, az utolsó lesz, mert szeretnék beszélni az engedelmességről, de azt gondolom, hogy ez annyira jó, amikor megszentel, amikor az Isten akaratai, szándékai bennem vannak, egyszerűen el vagyok különítve neki. Tapasztaltátok már ezt? Amikor az Isten szándékai, meg tervei, meg kedves dolgai benned vannak, egyszerűen azt hiszed, hogy én szent vagyok! Ja, mert nem az van, amit az Isten gondol éppen, amit az Isten érez, és tudom, hogy ez változó, tudom, hogy ezért tudatos dolgokat kell tennünk az életünkbe, és ekkor döbbenek egyébként rá. Miért van az, hogy a szüleim minden reggelt úgy intottak, hogy az igébe bepusztítak egy csomó igét? Reggel már a gondolataikat járatták azon. Miért van az, hogy amikor mielőtt elengedett a suriba, édesapám, amelyet imádkozott értem? Miért van az, amikor az autóba beült, elindult, imádkozott egyet? Betöltekezett mindazzal a jóval, megszentelte azokat a pillanatokat, cselekedeteket, és úgy hiszem, hogy elkészítette az engedelmességre készséget a szívébe. Megtisztította magát, arra nézve, amit az Isten akar. Hadd bátorítsanak arra, ennek az igének az alapján, hogyha megléped a megtisztulásnak az útjait, ez sokszor azt is jelenti, hogy egyből hív téged az Isten arra, hogy szolgálj neki. És egyszerűen a tisztátalanságot eldobod. Azokat a dolgokat, amiket szorítgat az életed, és nem szent dolgok, egyszerűen elejted. Nézd meg Pétert, nem? Amikor ott van, ki tudja, mi volt az életében, ami miatt Jézus, amikor ott van, mellette azt mondja, hogy menj el tőlem, mert én szentségtelen vagyok, én bűnös vagyok. És Jézus miről beszél neki? Egyből egy küldetésről beszél. Na oké, ez jó. Akkor itt van az ideje, hogy ezt a sok mocskos dolgot elenged, és én betöltselek, megszenteljelek az engedelmesség által, hogy nekem engedj, gyere emberhalásszá teszlek. Hány és hány olyan dolog lehet, hogy úgy esne ki az életedből, amivel küszködsz. Egyrészt, hogy átengeded azt a területet Jézusnak,
és elkezded azt cselekedni, még úgy is, hogy nem érzed feltétlenül, hogy ajj, nagyon rá vagy hangolodva, még úgy is, hogy nem igazán érted esetleg annak okát és céljait, de megcsinálod, és lásd csodát, elkezd kitisztulni az életed, ahogy engedelmeskedsz. Elkezd szabadulni dolgoktól, ahogy engedelmeskedsz. Gyötrő gondolatoktól, tisztátalan vágyaktól elkezdesz szabadulni, ahogyan engedelmeskedsz. Az engedelmesség megtisztít, hiszen megszentel. Nekem jó példák egyébként az Ószövetségben a papok, meg a léviták. Elkülönített emberek az Istennek a kezeügyéhez. És amit mondott pont Balázs is a dicséretekben, az ige szerint viszont már ez mi vagyunk. Kiválasztott nemzetség a léviták. A nemzetek között is kiválasztottak nekem. Akkor mondja, papok, azok is ti vagytok. Tehát az Istenet külön adóban vett népe, igen, azok is mi vagyunk. Tehát hogy így, azt gondolom, hogy az Isten már a fiúban mindent odaadott, igaz? Az az állapotot, ami a legközelebbi. Benne kerültünk a Szent Háromságba. Hova lehetne még közelebb lenni az Istenhez? Mondjuk majd legyünk még közelebb, persze, csak hogy most. Ezt olyan jó elvenni, hogy és így gondolkozni magunkról. És úgy hiszem, az engedelmességünk tisztító szolgálata is ebben jól működhet, hogyha úgy tartom magamról, hogy én az Istené vagyok, és az Isten szándékai megszentelnek. És én azért is akarom egyrésztől ezeket engedni az életembe, hogy legyek tiszta. Szeretem a tisztaságot. Az ígéret fűződik. Jézus azt mondja, hogy akiknek tiszta szíve, azt meglátják az Istent. Isten munkáit látják, az Istennek a tulajdonságait látják. Akarsz többet kapni az Istentől? Ez egyik dolog, amit az Isten ígéje mond, hogy legyen egy tisztasága az életednek. És nyilván az elsődleges tetszik azért, hogy lásd dolgokat. Nekem annyira tetszett, emlékszem, hogy sokat küzdködtem bizonyos tisztátalanságokkal az életemben, és megosztottam a bátyámmal, és mondja ezt nekem, hogy Dani, tehát a célja az életednek nem a tisztaság. Nézek, mi az, hogy nem a tisztaság? Hát, ha ez lenne, akkor menjünk kolostorba, zárkozzunk be, hogy nehogy vétkezzünk. Az Isten célokat akar neked adni, elhívást, terve van, szándéka veled, és annak egy következménye, hogy tisztaság lesz az életedben. Ez nekem annyira sokat jelentett, amikor rájöttem, és az engedelmesség tekintetében is. Azért engedek neki, hogy az első, mert imádom őt. Mert szeretem őt, mert az irgalmasságára nézve egyszerűen meghódítja az életemet, és láss csodát, elkezd megtisztulni az életem. És az utolsó. Az engedelmesség, mint harc. Ezt a szót kérem, a harc, visszamondjátok. Harc. Nagyon jó, egyre jobbak vagytok. Pont a vége fele, de hát mindegy, már mindjárt befejezem. Az engedelmesség, mint szellemi harc. Egy sámmal mondtam, hogy még a 15-ből olvasok. A másik felét, azt mondjam, olyan az engedetlenség, mint a varázslás vétke, és az ellenszegülés, mint a bálványimádás. Ez egy erős szó, ugye? Emlékeztek, Saulnál volt ez a dolog az életében. Ez egy olyan döntés is volt az életében, amiket hiszem, hogy megtérhetett volna, csak a szívének az állapota, a hozzáállása ehhez, amit vétett, egyszerűen önmagát taszította ki az Isten tervéből. Mert mondjuk lásd Dávidot. Nem dobta ki az Isten, miután vétkezett, mert kész volt a töredelmes szívre. Kész volt arra, hogy feláldozza saját akaratát. Hogy belássa azt, hogy amit tettem, az vétek volt. Csak ezt mondom hozzá. Szóval itt nagyon érdekes igazságról beszél. Érdekes dolog ez az igében, és azt gondolom, és elég sok mindent biztos ti is láttok, hogy mennyire fekete-fehéré teszi sokszor az Isten igéje a dolgokat. Az engedelmesség tekintetében is azt gondolom, az egyik nagyon fekete-fehér dolog az, hogyha valamit nem az Isten szerint végzel, és nem az Isten szerint cselekszel az életedben, én úgy látom, hogy szinte majdnem rögtön kiszolgáltatottá tesz a szellemi világba, a negatívba. Ha engedetlenségben jársz, nincs befedezettsége, védelme az életednek, nincs az Isten tekintélye, például ilyen a büszkeség az életünkben, ugye? Azt mondja a Péter a tanításában, amikor tanít a levelében, azt mondja, hogy alázzatok meg magatokat az Isten hatalmas keze alatt. Hát ki merne hozzád nyúlni a szellemi világban, az Isten keze alatt vagy? De hogyha te nem alázod meg magadat, nem tud a kegyelem ereje adatni az életedre. Ez nagyon érdekes, és azt mondja, hogy az Isten is ellenáll neked.
Ez egy kemény dolog, nem? És érdekes ez. Azt gondolom, ez az ige körülbelül ezt akarja mondani. Illetve, amit mondtam, hogy visszatérek erre. Amikor mi a saját akaratunkat akarjuk tolni, megvalósítani, nagyon érdekes, ez ugyanez a varázslás. Jó, emlékszem egyszer, amikor ilyen párválasztáson voltam még akkor, és egyszer emlékszem, voltak emberek, akik próbáltak keríteni nekem így vagy ugyanúgy, meg befolyásolni engem. És nagyon érdekes volt, egyszer így felocsúttam, hogy az egyik tesó elkapott, és mondta, fiam, mit csinálnak veled a többiek, azt mondja a Biblia, ez a varázslás. Mikor hatást gyakorolnak rád arra nézve, hogy az ő akaratuk legyen meg. Hogy nagyon megijedtem egy kicsit egyébként, de végig gondoltam, hogy és mennyiszer csinálom meg ezt én is, akár a saját házastársam, vagy tudnék ilyen lenni, vagy nem tudom, mennyire vagy te magad egy kicsit manipulatív, veszed észre akár a szívedbe. Hogy ha saját vágyaid, a terveidet akarod vinni, és engedelmességeket várni, húzni másoktól. Ez az ige, azt gondolom, erről beszél. Hogy amikor ellenszegülünk, amikor nem engedünk az Istennek, a negatív szellemi világnak is szolgáltatottá válunk. Egyébként azt gondolom, néha saját tisztátalan vágyaink, de néha azt gondolom, ténylegesen, és azt gondolom, hogy ténylegesen a világot is így kormányozhatja gonosz, hogy emberek életén keresztül az érzelmeik, értelmi gondolkodás módjuk által már a gonosz széhoz igazodva működnek. Cselekednek, beszélnek. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó tanulság, amit az ige itt elmond nekünk, és nyilván ez egy figyelmeztetés arra nézve. Így nem is gondolt, nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, én nekem most ez egy figyelmeztetés volt az Istentől, amikor ezzel foglalkoztam, és a bensőmet is úgy jó helyre tette, hogy nem is gondoltam, hogy tudok így varázslás bűnébe esni. De ez érdekes dolog, hogy tudunk néha így az ige szerint, azt gondolom, amikor a mi akaratunk gyakorlását, hatásait, presszióját próbáljuk csinálni. És ez már is az Isteni tekintély, az Istennek a rendjei alól való kimozdulás. És kiszolgáltatottá vagyunk téve olyankor. Lásd meg, érted már, hogy az Isten miért akarja, hogy neki engedj? Érted már? Mert azért valljuk be őszintén, és nem tudom, hogy munkahelyeken főképpen biztos ti is szemlétek, vagy akár még ilyen osztályközösségekben, amik tanulsz. Milyenek azok az emberek, akik ezt próbálják gyakorolni az életükbe? Másokat manipulálni, befolyásolni. Milyen magányos emberek? Mennyire nincsenek őszinte és mély kapcsolataik. Mennyire a saját kárukra van az egész akarat megvalósító, varázsló életmódjuk. Lásd meg, hogy az Istennek milyen igaza van. Lásd meg az Isten irgalmát, hogy még mindig fogad minket, amikor csináljuk ezeket a butaságainkat néha. Az Isten jó, és szeret minket. És hadd mondjam a pozitív részét is, vagy egy olyan igét, ami erre bátorít. Nagyon jó, Pál maga, amikor gyakorolta az életében, azt gondolom, a szellemi harcot is, akkor írta ezt. A 2 Korintus 10:3-5-öt olvasom, mert testben élünk, de nem test szerint hadakozunk. Hadakozásunk fegyverei ugyanis nem testiek, hanem erősek az Isten kezében erődítmények lelombolására. Ezzel rombolunk le minden okoskodás és minden magaslatot, amelyet az Isten ismeretével szemben emeltek, és foglul lehetünk minden gondolatot a Krisztus iránti, amire? Engedelmességre. A szellemi harcban az egyik legerősebb bázis, azt gondolom ez. És én azt gondolom, hogy ez a másik, amit említettem, hogy szellemi felnőtt korosság, amikor a belső életünket vizsgáljuk, és belülről kifele hat az életünk. Ez az, amikor, és egy szellemi felnőtt korosságra valamikor valaki a saját gondolatait vizsgálja, és igazítja. Biztos, hogy ti is megízleltétek ezt, amikor ez nyilván nem a törvénykezés szellemiségében, de amikor élvezed azt, hogy megigazíthatod magadat, és szeretsz megtérni. Abban mindig tudod, hogy felszabol az Isten jósága, kegyelme, helyre kerülsz. Szeretem a megtérést, bár nem szeretek eltérni, de megtérni jó dolog. Öröme van az Istennek rajtam olyankor. Azt mondja, hogy örömed leli, hogy kegyelmet ad. Szeretem az Istent ebben. És azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog, ez a területe az életünknek, hogyha, és ezt azt mondom, egyféle bázissal a szellemi harcunknak is, hogy mi magunk az életünket, a gondolkodás módunkat elkezdjük bekényszeríteni, mert van hatalmunk a saját gondolataink felett, ez olyan, mint egy leszálló pálya az elménk, és te vagy a légirányító. Valamelyik gépnek azt mondta, hogy leszállhatsz, valamelyiknek azt mondod, hogy közeledsz, de nem szállsz le.
Ugye ezt azt hiszem Luther mondta, hogy az egy dolog, hogy madarak keringenek fölötted, csak hogy fészket rakjanak-e a fejeden, azt ne döntöd el. És én azt gondolom, hogy az engedés területe, és az egyik legalap induló pontja az életünknek, hogyha a szabad akaratod, az szívesen és az Isten iránt való imádatban fel akarod áldozni az Istennek, tehát engedelmeskedni, az az, hogy a gondolati területeidet elkezded komolyan venni. És azt mondod az Istennek, hogy oda fogom kényszeríteni magamat, mert néha ilyen a testünk is egyébként, meg a vágyaink, a szándékaink, és elkezdem a te uralmad alá hajtani a gondolataimat, és ezzel diadalmat veszek a személyes életemben azon a gonosz munkáim. És milyen szép ez, amikor az életünkön ez túl is csordul, amikor a jelenlétünk, amikor a beszédünk, a magaviseletünk is az Isten uralma alá hajtja a környezetünket is. Hát emlékszek, hogy csak hadd mondjak, ez egy kicsit régi példa, de középiskolában, amikor el akartak lógni a srácok az utolsó óráról, és azt éreztem a lelkiismeretem, hogy nem csináltam meg ezt. De jó baptista gyerekként lelkiismeret fordulásom volt. És ott ültem, és azt mondtam, hogy srácok, menjetek, én nem szok senkinek, de én nekem itt kell maradnom. Hát, amit én utána kaptam, ott meg végül is ott maradt mindenki. És így mentem kifele, és rajtam volt mindenféle vádlás, meg ilyen rossz érzet, és egyszer csak az Isten öröme elért, hogy te befolyása voltál rájuk, és a rosszból kivetted őket. Már ott tínédzserként megértettem azt, hogy milyen, amikor én engedelmeskedek, és a gonosznak a munkái lesznek megrontva. És milyen az, amikor olyan helyen dolgozol, vagy élsz, ahol mondjuk a beszédterületén rontják egymást az emberek, sebzik egymást az emberek, az Isten, akarom mondani, a gonosznak a munkái ott mozognak, és te meg kiárasztod a békesség beszédét, a szeretet beszédét. Érted? Uralmat vesz, megtestesül az Istennek az országa, az engedelmesség által. És tudom, hogy tudod, és mindannyian tudjuk, nem ezeket az igéket, hogy mi vagyunk a templom, mi vagyunk az élő kövek, amikor összeállunk, egy akaratra jutunk, magyarán szóval engedünk az Istennek egységesen, azt mondja, akkor szellemi áldozatokat mutatunk be együtt, akkor az Istennek a jelenléte ott lesz. És azt gondolom, hogy ezt látnod kell az egyén életedre nézve, hogyha kevésbé befolyásos az életed, ha kevésbé hatékony a gonosz munkája ellen, nézd meg az engedelmességet. Kezd az imádó szívvel. Kezd abba, hogy tápláld az engedelmesség által a bensőlet. Kezd abba, hogy megszenteled magadat az engedelmességgel. És utána hadd áradjon ezt túl az életeden, és vegyen fel harcot a gonoszszal, és hadd győzzön rajtad keresztül a Krisztus. Ez nekem nagyon tetszik, Pál apostol a tapasztalat életében megtapasztalva azt mondta, ezek erősek az Isten kezébe. Amikor ezt csináljuk, ezek erősek az Isten kezébe. És vannak erősségek, fejekbe, látom emberekbe, gyülekezetekbe, de a mi hadakozásunk fegyverei nem testiek, hanem az Isten szellemének az erős munkái megnyilvánulnak az engedelmesség által. És elkezdünk mindent a Krisztus uralma alá igazítani. Engedelmességre kényszerítünk. Ez nagyon érdekes, mert a hadakozási példákat mond, ugye? A fogjulejtés. Ez szerint egyrészt, hogy le van fegyverezve, és utána fogjulejtem, és ugye a foglyokat általában használták mindenféle rabszolgamunkára a hadakozásba. És ez is milyen érdekes, nem? Amikor jönnek néha tisztátalan gondolatok az életünkben, nem is szoktuk csinálni, hogy jönne a vádlás, károsztatás, és megfújom, szépen megfordítom, és hálát adok Uram neked, hogy nem vagyok károsztatva, nem vagyok Ezt jelenti azt gondolom, hogy bekényszeríteni, megfordítani ezeket. Amikor engedünk az Istennek hitvallásba, cselekedetekbe. Tehát a négy terület, amit szerettem volna elmondani nektek, az engedelmesség, mint imádat, az engedelmesség, mint a szellemi táplálékot, mint ami megtisztít téged, és ami szellemi harcot tud végezni. És ugye a legvégére szeretnék egy igét mondani nektek, ami nekem annyira sokat jelentett. A napokban a 40. Zsoltárt felolvasta a feleségem, ezt kapta Istentől, ez akkor sokat jelentett is nekünk. És abban van egy ilyen rész. Ez ugye egy profécia Jézusról, tehát Jézus szeméről. Véres áldozatban és ételáldozatban nem telik kedved. Nyitott fület adtál nekem. Megvan az engedelmesség és a hallás. De folytatja, akkor így szóltam, íme megjelentem, a könyvtekesben írva van rólam, abban telik kedvem, Istenem, hogy az akaratodat teljesítsem, törvényed a szívemben van. Hát ez a fiúság,
ez a fiú. És én hiszem, hogy mindezek a törekvések, ezek az irányultságai az engedelmességnek is, ő érte vannak. És hadd mondjak így a végén egy gondolatot, ami nagyon bennem van. El tudjátok azt képzelni, milyen lehet az a gyülekezet, akik méretetlenül őszintén törekednek az engedelmességre? El tudjátok ott képzelni, hogy megtestesül Jézus? Amikor bemész a közösségben, és az egyik profétai szóval körbevesz, mert Jézus profétálni akar neked. A másik imádkozik, élted, és meggyógyulsz. Direkt mondok egy kicsit erősebb dolgokat, mert vágyok ezekre is. Vagy csüggedve bemész, és olyan bátorítás ajándékból körülvesz téged Jézus valakin keresztül, mert engedelmeskedik. Vagy irgalmassággal, szívességgel, adakozással, szükségleteidben megtalál az Isten valakin keresztül. Vagy megmossa valaki a lábadat, ha nem is ténylegesen, de egyszerűen azt érzed, hogy valaki egyszerűen olyan mélyen leagyott hozzád, és szolgál feléd, és nem ítél el. Milyen lehet az a közösség, ahol az engedelmesség áldozat jó illatként ott lebeg? Nagyon vágyok ilyenre, és azt gondolom, hogy akik az engedelmesség útján járnak, és törekednek erre, az Isten erejét ismerik. Van azért valljuk be őszintén, hogy és tudod, ugye nem tudom ti, hogy vagytok, amikor néha, hogy panaszkodok az Istennek, hogy én is több jel, meg csoda, meg hasonlók. Azért általában elkezd velem is beszélgetni, hogy én hogy állok azon a területen, hogy feltétel nélküli engedelmesség és készség. És néha eszembe jutnak azok a pontok, ahol a szellemem megszomorodott, mert nem merte megcsinálni valamit, amit az Isten kért. Ne rossz dologra gondoljat, hogy csak pusztán ott voltam, szólt hozzám, és nem csináltam meg. Néha olyat is szólt, ami elég meredek volt az életem, egyszer csináltam olyat, hogy azt mondta az úr, hogy hozzak egy nagy tükröt előre, de nem tudtam, hogy miért. Ahogy odálltam a nagy tükörrel, akkor megadta Isten a számba a szavakat. És voltak megtérők. De egy nagy tükörrel ki kellett batyognom, úgyhogy azt se tudtam, hogy mi ez. Miért kell ezt csinálni? Hiszem azt, hogy az engedelmességnek a végcélja egyébként Jézusnak a megdicsőülése, és Jézusnak a megtestesülése. Hogy mondjam még egyszer, ezeknek a négy irányoknak is azt gondolom ez a célja. Jézusnak a megdicsőülése, Jézus imádva legyen, Jézus hódolatban legyen közöttünk, a testünkben, az életünkben, és hogy Jézus megtestesüljön rajtunk keresztül. Mert amikor az Istennek engedünk, az Isten munkái átfolynak az életünkben. Beteljesül az Isten királysága. Megcsinálja az Isten, amit szeretne a családodba, megcsinálja az Isten itt a gyülekezetedben, és bármilyen helyen, ahol rajtad keresztül be tud lépni ebbe a világba. Érdemes az életünk jelentőségét, az életünk minőségét és élvezetét határozza meg az engedelmességre adott válaszunk. Hiszem. És öröm van a szívemben abban, hogy és azt nagyon éreztem, amikor kint imádkoztunk egyébként, hogy ez a közösségetek is sokatoknak az engedelmességéből van kiválva. Azok az utak, amik működnek jelenleg közöttetek, tudom, hogy sokatoknak az áldozataiban, az engedelmesség áldozataiban történt. Vagy vezetőként, vagy háttérben, de ismeritek ezeket az utakat, és értékeli az Isten azokat az engedelmességeket, azokat a harcokat is, hogy kitartottatok. Méltó az Úr arra, hogy megfrissítsük az engedelmesség áldozatát, hogy friss tüzet vegyünk, odamásszunk, felfeküdjünk az oltárra. És tudjátok az jobb a Róma 12-es versben, amit az elején mondtam, és ezzel ad fejezem be. Azt mondja, hogy utána az Istennek a kedvességét megízleljük, és az Istennek a jó akaratait ismerjük meg. Ez nagyon nagy dolog. Azt mondja Jézus egyébként, aki engem szeret, ugye az teljesíti a parancsolataimat, és aki szeret, akkor elmenjünk az atyával, és kijelentem neki magamat. Jézus megismerése, a fiúság megismerése az engedelmességben van benne. Na, de nem akarok mindent mindig erre pontosítani, de talán ti is látjátok, hogy mennyire kardinális dolog. És talán nem véletlen ezért akarja a gonosz ennyire ezt megakadályozni az életünk, hogy ezzel bénítson esetleg meg minket. És van jó felszabadítani, még egyszer mondom magadat arra, hogy ez a szív meghódításában dolgozik, és enged, hogy az Isten meghódítson téged. Hiszem, hogy a dicsőítés, én a dicsőítésben sokszor úgy megüresedek, sokat kell szolgálni ebben, és figyelnem kell erre, hogy a dicsőítés reakció, nem akció. Tehát ennek nekem kell a mennyet cipzározni szét, hogy
Uram, azért nézd rám, hanem és egyszerűen csak kinyitom a bensőmet, és egyszerűen Isten megtalál, és egyszerűen reagálok. És mindig friss jön fel. Hát nem ilyenek ilyen az engedelmességnek is lenni. Nézd meg Jézusnak az életét, milyen engedelmesség áldozatai van, érted, ott vannak. És ez csak megfrissül a tűz. Az Isten akaratának tűze a bensődben, és azért valójában őszintén nem tudom, hogy éreztél mennyit, amikor az Istennek az akarata ég benned. Hát ez egy nem kellemes dolog. Kínos. Fáj. Főleg amikor az elveszettek iránt fáj benned az Istennek az akarata is munkája. Ez fáj. Ez töredelmességet hoz. Főleg amikor a saját bűneiddel találkozol, és az fáj, és az jó, ha fáj addig. Az Jakab azt mondja, jó egy kicsit gyászolni akkor. Jó megsíratni, kidobni. Hadd mondjam, így szoktam így mondani a fiatalat, most hányd ki. Ha nem is szó szerint, de hány, jöjjön ki, de dobja ki a szervezeted, az egész belső szellemi életed. Ez mocskos, ez... Bá. Ideje van ennek néha, amikor ezekkel így megtalál az Isten minket, és áldjon meg titeket az Úr az engedelmesség szellemével, és van egy dal bennem, amit szeretnék veletek együtt elénekelni, és legyen ez a hitvallásunk, legyen ez az önátadásunk, legyen az engedelmesség áldozata ezen a helyen, gyere rázzon magad, álljál fel, és mondd azt az Úrnak, hogy szükségem van rád, eleveníts meg, szólj hozzám, mert akár ez a 4 terület, ha volt, gondold végig, hogy melyik az a pont, és kérlek, hogy ne válasz ki mind a 4-et, amin dolgozni akarsz, egyet válasz ki, hogyha valamelyik területet a Szent Szellem megmutatta neked, egyet válasz ki, és kérd az Úrat, hogy segítsen azon a területen, állj oda, és vedd az Isten irgalmát rá. Gyertek, álljunk fel ez a helyen, jó? És nem tudom, ismeritek azt a dalt, Steven Martyéd, én nagyon szeretem, annak van egy ilyen része, hogy kedves áldozat hadd lehessek. Ez az élő áldozat, azt gondolom, jó kifejezi. És gyertek, énekeljük ezt el, ezzel adjuk oda magunkat az Úrnak, jó? És nyilván ahogy kész a szíved, nyilván amit végzett most benned, engedd be arra a területre, és tudod, azt gondolom, hogy az Isten igéje, amikor tanítunk, sokszor hordozza az erőt a megcselekvéshez. Hadd bátorítsak arra, ma az Isten igéje kiment, és ebben benne van az erő a megcselekvéshez. Hadd mondjam még egyszer, az Isten igéje kiment, és megvan benne az erő a megcselekvéshez. Amen. Hidd el, az Isten igéje kiment, és megvan az erő benne. Nem benned, abban az igében, amit kaptál. Amen. Gyere, adjuk neki oda magunkat. Kedves áldozat, hadd lehessen. Téged
lábáccal énekel. Téged át szívem, arról szól, szeretsz még, a szód ragyog rám, kiárad szent dicsősége ezen a helyen. Énekeljük bátran, még egyszer, szívem már tiéd. Szívem már tiéd. Ébresz fel a lelked, bátran. Tiéd kerestem, vedd az életem, kérlek. Isten hív téged, lásd, mennyire szeretnék most is. Szívem már tiéd, téged kereslek. Kedves áldozat, hadd lesz. Szívem már tiéd, szívem már tiéd. A szívem, ó, téged kereslek. Kedves áldozatot, kedves áldozat, hadd lesz. Téged áll szívem, ó Uram, téged áll szívem, arról szól, szeretsz még, arcod ragyog rám. Isten hív téged, főleg úgy érzem, van itt valaki, aki a bukásaimban határozza meg magát. Az Isten még most is szeret, előbb énekelted. Engedj neki, engedd el a bukásaidat, engedd el a csalódásait, amikor magadban vagy másban csalódtál. Nem ettől függ az engedelmességed, az Isten hív, engedj el, bocsáss meg. Engedd el a tartozást magadnak, engedd el a tartozást másnak. Az Isten használni akar, ne mond, nem a bukásaidból határozza meg. Jézus tetteire nézve határozza meg az elhívásodat. Az Isten hite és kegyelme vesz körbe most téged. Úgy szemlél téged, mint hibátlant és szentet. Jézusban magába vette, feldolgozta, megbüntette, és elengedte a tartozásaidat. Ezért Jézus nevében bátran és örömmel hirdetem a bűnöknek a bocsánatát ezen a helyen. Jézus vérének a beszédét, ami hatalmasan beszél. Jóról, tervről, elhívásról beszél. Lehet van itt valaki, aki az Istentől kaptál ígéretet, proféciát, és elfeledted a bukásod miatt. Kidobtad azt az igét és ígéretet. Az Isten azt akarja, hogy visszahozza ezeket. Az Isten hívása most is él. Az Isten elhívását nem lehet semmisé tenni a bukásainkkal. Halleluja. Köszönöm ezt neked, Jézus. Még mindig szeretsz. És téged áld a szívem ezért. Téged áld a szívünk. Mert te, Uram, veszed a romokat, és életet építesz belőle. Veszed, Uram, a megtört nátszálakat, és nem megrepettetek, és nem töröd el. A pislákoló mécseseket nem oltod ki. Uram, magasztalom ezt benned. És akarjuk elvenni a te hitedet, a te képedet. Akarjuk elvenni, amit látsz bennünk. Uram, szabadulást hirdetek el Jézus nevében. A múltbeli sérelmektől, a bukásokból, és Uram, örömmel lerázzuk ezeket a láncokat és béklyókat. A Jézus nevében. És hitet veszünk, az engedelmesség hitét. Hitet, ami él.
ami cselekedetekben megmutatkozik. Hitet, ami él, aminek van cselekedete. Itt az ideje, hogy kelj fel a hitegetésből. Itt az ideje, hogy ne csak a megvallásokig jussál, a cselekedetekben teljesedjen be az Isten igéje. Itt az ideje, hogy bátorságot vegyél és erőt arra, hogy megcseleked mindazt, amit az Isten mondott neked. Itt az ideje, hogy a félelmet kiutasítsad a Jézus nevében. Legyen távol tőlünk ezen a helyen. És ezt szeretetével töltekezünk be, ami kiszorít, kiűz minden félelmet, mert aki fél, az nem lehet teljessé a szeretetben. Uram, várjuk a te szeretetedet, hogy betöltsön minket, és megbátorítson az minket. Jöjjetek, énekeljük még egyszer. Téged áld szívem, bátran, emeljük fel a szívünket. Téged áld szívem, téged áld szívem. Emeld fel a hangot, bátran, azt szólj. So so.